nem kell olyan messze menni. Tehát közelebb a foci, a rövid szék, tehát a belső oldalhoz. Ez az, közelebb. Nyugodtan főmehet rá. Jó, így figyelsz, így nyomod óvatosan, közelebb, és már nyomod neki, padló. Már nyomod, padló. Nyom neki. Fék, jó. Bal oldal, közel ide húzzad. Oda fel. Húzz fel. Nem lesz itt, tök jó. Húzz fel. Na mindegy. Jó, ahogy csinálj csak. Ez az. Nagyon durván mész, nagyon jó mész.